says is, how do you say? Devotional service means enthusiasm means endeavor with intelligence. Tehát Rupa Goswami mondja, hogy az odaadó szolgálat azt jelenti, hogy lelkesedés, tehát hogy intelligenciával törekszünk. Right? So we saw that the boys were very enthusiastic. Láttuk, hogy a fiúk nagyon lelkesek voltak. So endeavor was there, but not much intelligence. Ott volt a törekvés, de nem sok intelligencia. Unfortunately, it doesn't come up to the standard of enthusiasm given by Rupa Goswami. Sajnos ez nem üti meg annak a lelkesedésnek a mértékét vagy szintjét, amit Rupa Goswami leír. So we see on this list that Maharaj has given, and the last one there is worship of the deity. Láttuk, hogy az a lista, amit Maharaj itt összeállított, annak a végén a Murti imádat van. So in the worship of the deity, there's 5 aspects. És a Murti imádatnak 5 aspektusa van. So the 5th aspect is all those things connected with the deity. Az 5. aspektus az mindazoknak a dolgoknak az összessége, amik összefüggenek, vagy kapcsolatban állnak a Murtival. So one of those is honoring Prasadam. Ezek közül az egyik a Prasadam megtisztelése. So in honoring Prasad, then that is the essential point, is that is giving honor to the Prasadam. És a Prasadam megtisztelésének az a lényege, hogy tiszteletet fejezünk ki, szóval tiszteletünket adjuk a Prasadamnak. It doesn't say animal, it doesn't say eating Prasadam, it says honoring Prasadam. Nem azt mondja, hogy Prasadamot megenni, hanem Prasadamot megtisztelni. Right? Animals eat Prasadam. Az állatok, ők eszik a Prasadamot. And then in the next life, they're born as humans. És aztán következő életükben emberekként születnek meg. And then as humans, they honor Prasadam. És aztán emberekként majd megtisztelik a Prasadamot. Like that. Of course, if a human eats Prasadam, then maybe in next life, then he'll be able to honor Prasadam. És hogyha egy ember eszik Prasadamot, akkor lehet, hogy a következő életében majd képes lesz megtisztelni is a Prasadamot. One should not doubt the potency of the Lord's Prasad. Az embernek nem szabad kételkednie a Úr potenciájában, mint Prasadam. At some point, the living entity becomes human. Valamilyen ponton az élőlényből emberi lény lesz. So, in serving Prasad, the main element is that of the pleasure of the Lord and the devotees. A Prasadam felszolgálásának fő eleme az az, hogy az ember elégedetté tegye az Urat és a baktákat. So the Lord is the Prasadam. Az Úr, ő maga a Prasadam. And then he has a relationship with his devotees. És neki van kapcsolata a baktákkal. So that interaction between the devotees and the Lord, that is the honoring of Prasadam. És ez a kapcsolat az Úr és a bakták között, ez a Prasadamnak a megtisztelése. So everything has its nature. Mindennek megvan a maga természete. Right? Religion means the inherent nature. Vallás az azt jelenti, hogy az eredendő természet. So there's an inherent nature of eating. Az evésnek is van egy eredendő természete. There's an inherent nature of foodstuff. Van az élelm, vagy az ennivalóknak is eredendő természete. And there's an inherent nature of those interacting with each other in the eating process. És aztán van eredendő természete annak is, ahogy ezek mind kapcsolatban állnak egymással az evés folyamatában. So when all those are accomplished, then you have honoring Prasadam. És amikor mindezek megvalósulnak, akkor beszélhetünk arról, hogy Prasadam megtisztelése. So the first thing is that those who are eating, so you have 3 aspects in the prasad process. Tehát a Prasadam folyamatában 3 aspektus van. Vannak ott, akik esznek. Right? Those who are cooking, those who are serving, and those who are eating. Tehát azok, akik főznek, akik felszolgálnak, és akik esznek. Right? So, we'll specifically deal with those who are eating and those who are serving. És most konkrétabban azokról fogunk beszélni, akik felszolgálnak és akik esznek. So those who are serving are trying to please the devotees. Azok, akik felszolgálnak, ők próbálják elégedetté tenni a baktákat. In pleasing the devotees, the Lord is pleased. És azáltal, hogy elégedetté teszik a baktákat, az Úr is elégedett lesz. And those who are honoring prasad, then that is what they are doing. És akik pedig megtisztelik a prasadamot, ők pedig ezt csinálják. So the first thing is if the servers, their interest is how to serve and not how to eat, then it makes the serving process go nicely. És hogyha azok, akik felszolgálnak,
őket az érdekli, hogy hogyan szolgáljanak föl, nem pedig az, hogy hogyan egyenek, akkor a szolgálásnak, vagy felszolgálásnak a folyamata az szépen fog menni. So traditionally serving prasad is left for the senior devotees. Hagyomány szerint a felszolgálásnak a feladatát általában idősebb baktákra szokták bízni. Because junior devotees don't understand actually the nature of prasadam or the nature of devotees. Mert a fiatalabb bakták általában nem értik sem a prasadamnak a természetét, sem a baktáknak a természetét. Neophyte devotees being prakrita, they're interested in their own needs. Mivel az újabbak, vagy a fiatalabb bakták, ők prákriták, ők a saját szükségleteikkel foglalkoznak inkább. So a more advanced devotee, he understands what is the philosophy and the culture of Krishna consciousness. Az idősebb bakták, ők pedig jobban értik, hogy mi a Krishna tudatnak a filozófiája és a kultúrája. So according to Gaudiya tradition, only those who are second initiated actually would be able to serve prasad in a big group like this. És a Gaudiya Vaisnava tradícióban valójában egy ilyen nagy csoportban, ahol ilyen sokan vannak, csak a második avatottak szolgálnának föl prasadamot. It means in the house or some other informal occasion, that's another thing. But in a festival, only second initiated devotees would be allowed to serve prasad. Az ilyen kevésbé hivatalos körülmények között, mint hogy otthon valakinek a házában, ott más a helyzet, de amikor fesztivál van és ilyen sokan vannak itt, akkor csak a második avatottakat engedik szolgálni. Because to serve prasad means you have to have respect for devotees. Mert az, hogy az ember felszolgálja a prasadamot, az azt jelenti, hogy tiszteli a baktákat, Respect for prasad. tiszteli a prasadamot, And controlled senses. és kontrollálja az érzékeit. Right? Because without that, one cannot serve prasad. Mert ezek nélkül nem lehet felszolgálni a prasadamot. Because serving means you're going to serve prasad until those who are serving are satisfied. Mert a prasadamnak a felszolgálás az azt jelenti, hogy egészen addig osztod a prasadamot, amíg mindenki jól lakik és elégedett lesz. Right? And after arranging the prasad service and everybody's satisfied, then only will the servers actually make their own arrangements for their own prasadam. És csak azután, hogy megszervezték az egész osztást, és megtörtént a prasadamnak az osztása, csak azután szervezik meg az osztók a saját maguknak az osztást. Right? So there is a head server, Van egy főosztó, and then according to the directions of the head server, then prasadam service goes on. és aztán ennek a főosztónak az irányításával folyik az osztás. Right? And it's only when the head server is satisfied that the devotees have had enough and they don't need any more service. És csak akkor, amikor a főosztó már biztos benne és elégedett azzal, hogy minden bakta elégedett, jól lakott, és nem kérnek már többet, Then under the direction of the head server, then the servers will make arrangements for themselves as a group. akkor a főosztónak az irányításával az osztók, azok saját maguk számára megszervezik az osztást. Right? Just as no one who is honoring prasad comes and makes their own arrangements, neither do the servers. Ugyanúgy, ahogy azok, akik megtisztelik a prasadamot, ők se egyénenként nem tesznek elrendezéseket a saját osztásuk érdekében, ugyanígy az osztók se tesznek a saját osztásukért elrendezéseket. Right? So as a group, whatever is left after the serving, then that is shared amongst the servers. Tehát mint csoport tehát az, ami a prasadam osztás után megmaradt, azt mint csoport elosztják egymás között. So that can either be done more formally by servers sitting down and there's another group, smaller group will then serve the servers. És akkor ezt lehet ilyen formálisabb módon, tehát úgy, hogy az osztók leülnek, és egy kisebb csoport nekik oszt külön. Or it may be everybody goes and puts something on the plate, some preparation, and then when they're told to sit by the head server, then they sit. Vagy pedig úgy, hogy egyenként oda mennek a preparációkhoz, és akkor mindenki szed a tányérjára, és amikor a főosztó azt mondja, hogy le lehet ülni, akkor leülnek. And then one or a few persons then serve what's left. És aztán egy vagy egy pár ember szolgálja azt, ami maradt. Then when the servers are satisfied, then those who are serving them, then they'll sit and be served by the ones that they were serving. És aztán, amikor befejezték, akkor az a néhány bakta, aki őket szolgálta, ők leülnek enni, és akkor azok fogják majd kiszolgálni, akiket ők korábban kiszolgáltak. Also, it's not uncommon
that those who are the first to sit and eat, sometimes after eating they will wash, come back and serve the servers. És az is előfordul sokszor, hogy azok, akiknek először osztottak praszádomot, ők miután befejezték az evést, megmosakszanak, és akkor utána visszajönnek szolgálni az osztókat. But that can happen. Ez megtörténhet. You know, it's not a rule. De ez nem egy szabály. Right? So, in other words, the servers will make arrangements, they'll serve everyone. Tehát az osztók, ők megszervezik az osztást, mindenkinek osztanak. After those who have taking prasad finished, then the servers a small group of servers will serve the others who are serving. És amikor a bakták befejezték az evést, akkor az osztók közül egy kisebb csoport felszolgál az osztóknak. And then the last to eat will be the head server. És az utolsó, aki eszik, az a főosztó. So even amongst servers, then the head server has to be the most mature. És ez azt jelenti, hogy az osztók között is a főosztónak kell a legérettebbnek lennie. Right? The idea that that person in charge and he eats first, you know, though he's responsible, then this is the concept that we find in Banana Republic. Az elképzelés, hogy az a valaki, aki felelős a dolgokért, tehát a főosztó, hogy ő eszik először, ezt a fajta elképzelést csak a Banán köztársaságban találjuk meg. Means authority and responsibility are balanced. Ez azt jelenti, hogy az autoritás és a felelősség az ki van egyensúlyozva. So since the head servers has the responsibility to see that everybody else eats, then it doesn't work if they're eating earlier than the last. Ez azt jelenti, hogy mivel a főosztó felelős azért, hogy mindenki ehessen, ezért a dolog nem működik akkor, hogyha ő előbb eszik, mint hogy mindenki evett volna. Right? So it's maybe slightly different than what we're used to. Tehát, hogy ez egy kicsit eltér attól, mint amihez hozzá vagyunk szokva. Right? Because the in-charge is always so busy they got to go do something else. What? We don't know, but because their only responsibility is serving prasad, but they got to go do something else. Mert az van, hogy általában aki felelős, az annyira elfoglalt, hogy el kell mennie valahová. Ő a felelős az osztásért, de annyira elfoglalt, hogy valami mást kell csinálnia közben. The Pandavas, they performed the Rajasuya sacrifice. A pándavák, ők bemutatták a Rajasuya áldozatot. And each of the brothers is qualified to basically manage the earth. És az 5 fivér közül mindegyikük alkalmas volt arra, hogy irányítsa az egész földet. And many of those who came to assist them as relatives were as equally or more qualified. És azok közül, akik eljöttek a rokonaik közül segíteni nekik, köztük is sokan voltak, akik legalább annyira vagy akár még jobban alkalmasak voltak erre. But we would see that even though one of them could manage everything, for efficiency, they only took one thing. De látjuk, hogy ha bármelyikük el tudta volna látni az egész feladatot, a hatékonyság érdekében mindenki csak egy dologgal foglalkozott. So Bhima only took charge of the cooking. Bhima, ő csak a főzéssel foglalkozott. Right? Krishna only took charge of taking care of the shoes. Krishna, ő csak azért felelt, hogy gondoskodjon a cipőkről. Right? Nakula and Sahadev, one took care of receiving the kings and ushering them into the assembly. Nakula és Sahadev közül az egyikük ő azért felelt, hogy fogadja a királyokat és bevezesse őket a gyülekezetbe. And the other would then take them and place them in their seats. A másik testvér pedig oda vezette őket az ülésükhöz és leültette őket. Like this, each person would just take one thing. Tehát mindegyikük csak egy dologgal foglalkozott. And they would do it perfectly. És azt tökéletesen csinálta. So the Rajasuya sacrifice was something special that everyone talked about. És a Rajasuya áldozat ezért egy nagyon különleges dolog volt, amiről mindenki beszélt. So that's the process. Ez a folyamat. Right? It's easy to run around like a chicken with your head cut off. Könnyű így össze-vissza szaladgálni, mint egy levágott fejű csirke. But to get something done and to satisfy the Vaishnavas, that's a different story. De az, hogy minden a helyén legyen, és hogy a vaisnavák mind elégedettek legyenek, az egy külön történet. Right? So therefore then it's a somewhere. Hát az embernek valahonnan
ízt kell meríteni a kulturális kapcsolatokhoz. Right? So this is a major aspect of Vaishnava culture. És ez a Vaishnava kultúrának egy fontos aspektusa. Right? It means discussions, Vagyis a beszélgetések, gifts, ajándékozás and prasad. és prasadam. Right? They don't give a fourth, how you say, medium. Nincsen negyedik közeg erre, vagy So if prasadam is nice, the serving is nice, everyone's happy. hogyha a prasadam finom és a felszolgálás is szép, akkor mindenki boldog. Prasadam is not nice, service is not nice, no one's happy. Hogyha a prasadam nem finom és a felszolgálás is nem szép, akkor senki se elégedett. Does this make some sense? Ez érthető? Okay. So that's the basic. So, okay. So we mentioned a few. Those who are serving, they're not going to make their own arrangements. Tehát akkor említettünk néhány dolgot, hogy akik felszolgálnak, ők nem tesznek saját maguk érdekében elrendezéseket, And neither are those who are sitting and eating. és azok sem, akik ülnek és esznek. Those who are serving are going to be very conscious that whatever everybody needs, they get. Azok, akik felszolgálnak, nagyon odafigyelnek arra, hogy mindenki megkapja azt, amire szüksége van, vagy amit kíván. And those who are eating are going to be patient and not yelling and screaming and making all kinds of trouble. Akik pedig ülnek, azok pedig arra figyelnek, hogy ne kiabáljanak, szóval ne kérjenek hangosan, és ne okozzanak gondot. Those who are serving are going to follow the standards of cleanliness. Azok, akik felszolgálnak, ők követik a tisztaságnak a szabályait, And those who are eating are also going to follow the standards of cleanliness. és akik esznek, ők is követik a tisztasági szabályokat. Right? So then the process works. És akkor a folyamat működik. Right? Good servers cannot serve prasad to a bunch of animals. Jó felszolgálók, ők nem tudnak praszádomot szolgálni egy csapat állatnak. And a bunch of animals can never serve prasad. És egy csapat állat nem tud praszádomot felszolgálni. But there is a, how you say? A silver lining on the clouds here. De azért van egy fénysugár a felhőkben. Devotional service is so broad Az odaadó, that even animals can take part. az odaadó szolgálat annyira tág dolog, hogy még az állatok is részt vehetnek benne. Many animals, trees, dogs were saved by Lord Chaitanya also. Nagyon sok fát, kutyát mentett meg például az Úr Chaitanya is. But if you want to be human and engage in Krishna consciousness, that's a different story altogether. De hogyha ember akarsz lenni és úgy részt venni a Krishna tudatban, akkor ez egy teljesen más történet. Does that make some sense? Right? Okay. So now in serving, you have to make sure that there's enough proper sitting arrangements for everybody to sit. Hogyha felszolgálunk, akkor oda kell figyelni arra, hogy legyen elegendő ülőhely azoknak, akik esznek. The head server should also consider where are the servers going to eat afterwards. A főosztónak azt is arra is oda kell figyelnie, hogy hol fognak majd enni az osztók az osztás után. The servers have to make sure that enough paraphernalia is there. Aztán az osztóknak arra is kell figyelniük, hogy elég kellék legyen. You have enough buckets, you have enough spoons. Vagy eszköz, tehát hogy legyen elég vödör és kanál. A spoon is useless without a bucket. Kanálnak nincs haszna vödör nélkül. And a bucket is useless without a spoon. És a vödörnek sincs haszna kanál nélkül. If you have a trough and you have pigs, then you need a bucket without a spoon. Hogyha ilyen etető vájú van, és ott malacok vannak, akkor elég egy vödör is, nem kell kanál. Right? But if you're serving humans, you need bucket and spoon. De hogyha embereknek szolgálsz föl, akkor szükség van vödörre is, meg kanára is. Okay. If you're serving anything liquid, then you need pitchers that you can pour from. Hogyha folyékony dolgokat szolgálsz föl, akkor szükség van ilyen kancsókra, amiből tudsz önteni. Right? If you're providing cups, you have to see that they're there. És hogyha kell hozzá pohár, akkor azt is látni kell, vagy meg kell nézni, hogy vannak-e poharak. If you're serving any condiments, salt or anything else, then you have to see that that is already arranged, so it's either on the plate or can be easily served. És hogyha ilyen kiegészítőket szolgálsz föl, vagy ízesítőket, mint például só, akkor arra is oda kell figyelni, vagy minden tányéron legyen, vagy pedig könnyen elérhető legyen. In other words, the servers have to be there sufficient time before serving that all of this is arranged. És ez azt jelenti, hogy az osztóknak megfelelő idővel az osztás előtt ott kell lenni, hogy mindenről gondoskodni tudjanak. Right? And you have to see that
the servers should also know what preparations go with what. És aztán a főszolgálóknak azt is tudniuk kell, hogy milyen preparációk, milyen más preparációkkal mennek együtt. You know, like despite popular misunderstanding, rice and dal does go together. A népszerű félreértés ellenére a rizs és a dál az tehát az összetartozik. According to Indian tradition, then, you know, vegetables and that are eaten with grains. És az indiai tradícióban a zöldségeket gabonafélékkel eszik. It's not that, you know, the rice gets rolled up in the chapati. Nem az van, hogy a rizst azt betekerjük a csapátiba, right? And we eat that. És akkor azt tesszük. Dal goes in the cup, we drink that. A dál az a pohárba megy, és akkor azt úgy isszuk. And sabji you eat with your spoon. És a szabzsit meg kanállal esszük. Right? That's not the system. Nem ez a rendszer. Right? The sabji and the dal goes with the grains. A szabzsi és a dál az ilyen gabona magfilékkel megy együtt. And also, despite popular opinion, wheat and rice do not go together. És a népszerű véleménnyel ellentétben a búza és a rizs, szóval igen, búza és a rizs az nem megy együtt. You eat your chapatis, when you're finished, then you eat your rice. Először megeszed a csapátidat, és hogyha azt befejezted, akkor utána eszed a rizst. You don't have to follow that here. Ezt itt nem kell követni. Right? Because it's cold and there's very few living entities. Mert itt hideg van és nagyon kevés az élőlény. But if you ever visit India where it's warm and there's plenty of living entities, then you're guaranteed to get sick. De hogyha elmész Indiába, ahol meleg van és nagyon sok az élőlény, akkor garantált, hogy beteg leszel. You know, if you ever wonder why when you go to India you get bad stomach, it's because of the way we eat. Hogyha bármikor is azon gondolkozol, hogy ha Indiába mész, akkor miért kapsz gyomorrontást, akkor azért van, mert amiatt van, ahogyan eszünk. Right? Wheat and rice eaten together in the same mouthful will not digest easily. Az ilyen gabonafél, tehát az ilyen búza meg a rizs, hogyha együtt eszünk ugyanabban a falatban, akkor az nem emésztődik meg könnyen. You eat your wheat with your sabji and your dal. When you're finished with the wheat, then you eat your rice with your dal and your sabji. Hogyha befejezted a búzát, szóval az ilyen a búzát a szabcsival meg a dállal, akkor utána eszed a rizst a szabcsival és a dállal. Like if you'll notice, even in traditional cooking in Europe, if there's rice, it's not cooked with wheat. Még a hagyományos európai főzésben is azt látjuk, hogy hogyha van rizs, akkor azt nem főzik együtt búzával. You eat your bread with your soup. A kenyeret azt a levessel eszik. And then after there's a rice preparation. És aztán utána van ilyen rizs preparáció. You know, and if it is rolled up in anything, it's rolled up in a grape leaf, not a chapati. És hogyha bármibe is betekerjük a rizst, akkor azt például szőlőlevélbe tekerjük, nem pedig csapátiba. Or if you're farther north, then a cabbage leaf. Ha pedig kicsit északabbra megyünk, akkor káposztalevélbe. I don't know what you call it here. Töltött káposzta. Poland they call it gołąbki. So does this make sense? So if you know how to eat, then you know how to serve. Tehát, hogyha tudjuk, hogy kell enni, akkor tudjuk, hogy kell szolgálni. So we see with our, example of our devotees from the southeast. Tehát akkor, ahogy láttuk így a délkeletről érkezett bakták, vagy délkeletről érkezett bakták példáján. Right? Then they didn't know how to serve. Nem tudták, hogy kell felszolgálni. Because they didn't know how to eat. De nem tudták, hogy kell enni. Right? Means they were referred to by the narrator as lions and tigers amongst men. Ja, már mint hogy ez a magyarországi település baktalórendházai bakták, tehát hogy ők nem tudták, hogy kell enni, nem tudták, hogy kell szolgálni, és úgy nevezték őket, hogy tigrisek az emberek között. Right? But the lion and tiger is the operative words here. De itt tehát tigris és oroszlán, ez itt a kulcs szó itt. Right? Lions and tigers are not known for their expertise in eating. A oroszlánok és a tigrisek nem arról ismertek, hogy annyira értenének ahhoz, hogy kell Well, lenni. let's not say expertise in eating, in refinement in eating. Illetve inkább arról van szó, hogy a kifinomult étkezéshez nem igazán értenek. They're known for if they can catch it, they eat it. Arról ismertek, hogy elkapják és megeszik. So what they can get out of the bucket onto their plate before the next devotee, gets it, then that's what they eat.
És hogy amit gyorsan meg tudnak szerezni a vödörből és rárakni a tányérükra, mielőtt még a következő bakta hozzáférne, akkor azt megesszük is. Right? So the first thing is one should know how to eat. Az első dolog az, hogy az embernek tudnia kell, hogy hogy kell lenni. Then you can serve. És akkor utána tud felszolgálni. So therefore, in the serving process, when you see that somebody has rice on their plate and nothing else, you don't think, oh, he's got something on his plate. És akkor a felszolgálási folyamatban nem az van, hogyha látjuk, hogy valakinek a tányérján már van rizs, de semmi más, akkor azt gondoljuk, hogy hát neki már van valamilyen. Right? You understand he's missing sabji and dal. Hanem tudjuk, hogy neki még hiányzik ott a szabji és a rizs. Or he's got sabji on the plate, and he's missing chapatis and rice. Ha pedig csak szabji van a tányérján, akkor hiányzik még neki a csapáti és a rizs. Right? Or if let's say the cook has made pakoras and chutney. Vagy mondjuk, hogy a szakács pakorát és csatnit csinált. That means if they got pakora and there's no chutney, the chutney's missing. Or if there's chutney there and no pakora, the pakora is missing. És akkor, hogyha a tányéron csak pakora van, akkor a csatni hiányzik, ha pedig csak csatni van, akkor a pakora hiányzik. Right? In other words, the server has to see what's not on the plate, not what's on the plate. Tehát a felszolgálónak azt kell néznie, hogy mi nincs a tányéron, nem az, hogy mi van a tányéron. Right? What's on the plate, you don't serve. Ami van a tányéron, azt már nem szolgálod. Right? They have rice on the plate. You don't come by with rice and go, rice? Ha van rizs a tányérükön, akkor nem mész oda megint, hogy kérsz rizs. It's already there. Mert már ott van. Right? It's what's not on the plate. That's what you have to get on the plate. Hanem ami nincs a tányéron, azt kell rárakni. Right? So that's the simple way of understanding if the serving is going nice, is everything on the plate that can be eaten together. Tehát így lehet megérteni, hogy szépen legyen felszolgálva a prasadam, hogy amilyen dolgok a tányéron vannak, azokat lehet együtt tenni. Right? So that the servers themselves should know, but especially the head server should be watching these things. És ez különösen ezt tudniuk kell az osztóknak, és a főosztó pedig mindezt felügyeli. Depending upon how it's going, the head server can be at where all the prasad is and seeing that everybody's taking what's needed. És a főosztó az lehet ott, ahol az összes prasadam van, és akkor figyeli azt, hogy mindenki vigyen abból, amire szükség van. Or he can also be checking and seeing what's going on. Vagy pedig mehet, és akkor nézheti, hogy mi folyik. Or best is both. Vagy a legjobb, hogyha mindkettőt csinálja. So you also have to consider for amount of servers is what things are slower to serve, what things are quicker. És aztán az osztók számában azt is figyelembe kell venni, hogy milyen preparációkat lehet gyorsan osztani, és melyikeket lassan. So rice and drinks are always slow. A rizs és az ital az mindig lassú. Right? So those you always need in the beginning more servers. És akkor így az elején ezekhez mindig több osztó szükséges. Right? You might have where you might be able to serve the sabji with one person the first time, you'll serve with rice with two people. Amikor az elején mondjuk a szabjihoz egy ember kell, addig a rizshez kettő. Right? And then after the first service, then you can have one of the rice, those serving rice, then start serving something else. És aztán, hogyha lement az első osztás, akkor a rizsosztók közül tehát át lehet irányítani más preparációkhoz. If you understand that the purpose of serving is to get the prasad on the plate. Meg kell érteni, hogy a osztásnak a célja az az, hogy a prasadam a tányérra kerüljön. Then you'll figure out what's the best way to organize who's serving what, how many servers, how many buckets. És hogyha ezt megértjük, akkor már így, meg lehet azt is ki lehet gondolni, vagy meg lehet szervezni, hogy osszunk, hány vödörrel, meg ezeket a részleteket. Right? So then the servers have to use their intelligence. That's enthusiasm. Endeavor with intelligence. És ezért az osztóknak használniuk kell az intelligenciájukat, tehát ez jelenti a lelkesedés, hogy törekvés intelligenciával. Right? You know, as it stands now, a server with great intelligence and enthusiasm gets prasad on their own plate, but that same has to be applied to all the plates. Tehát most az van, hogy az osztó az a intelligens törekvésével a saját tányérjára kiszedi a prasadamot, de ugyanezt az intelligenciát arra is kell alkalmazni, hogy akkor mindenkinek a tányérjára oda kerüljön. Okay. Now, when the servers serve, they shouldn't serve too much or too little. És aztán, amikor az osztók osztanak, akkor nem szabad túl sokat osztaniuk, és nem szabad túl keveset osztani. What's considered to be an average serving, you know, amongst the local population, then that should be what they're serving.
Annyit kell szolgálniuk, amit a helyi népesség átlagos mennyiségnek tekint. Right? Because the idea is that the servers are going to keep serving until no one wants any more. Mert az elv az, hogy az osztók addig osszanak, amíg már senki nem akar többet enni. So the first time the server comes, you don't have to fill up your plate because you'll never see them again. És az azt jelenti, hogy amikor az osztók először jönnek, akkor nem kell púposra szedned a tányérodat, mert tudod, hogy már soha többet nem látod őket. Right? It means you just serve a proper amount and you come back and serve again and you just keep serving till no one will take any more. Hanem hogy a megfelelő mennyiséget rárakjuk a tányérjukra, és aztán utána mindig újra és újra visszajövünk egészen addig, amikor már senki nem kér semmit. Right? So those who are eating shouldn't demand more. És akik esznek, akkor ők ne kérjenek többet. And those who are serving should be sensitive to only give how much they want. És az osztóknak pedig érzékenyeknek kell lenni arra, hogy annyit szolgáljanak, amennyit akarnak. You know, if they want a normal amount, you give that. Hogyha normális mennyiséget akarnak, akkor azt adnak If nekik. they want less, you give less. Hogyha kevesebbet kérnek, akkor kevesebbet. Right? So there has to be some sensitivity here. Tehát, hogy kell, hogy legyen ott egy érzékenység. Because that sensitivity is a symptom of consciousness. Mert ez az érzékenység, ez a tudatnak, tudatosságnak a jele. So if somebody's not conscious, they shouldn't be serving prasad. Hogyha valaki nem tudatos, akkor nem szabad, hogy prasadamot And szolgáljon. if somebody's not conscious while eating, then you should sit them in their own line. És hogyha pedig valaki nem tudatos, miközben eszik, akkor őt külön sorba kell leültetni. Right? All those who don't know how to honor prasad, you put in one line. Mindazokat, akik nem tudják, hogy kell megtisztelni a prasadamot, őket egy külön sorba le kell ültetni. Best is with their backs to everyone else, so you don't have to watch. Legjobb, hogyha háttal ülnek a többieknek, hogy ne kelljen nézni őket. Okay. So, yeah. Okay. And then when you're eating, then for your own digestion, for others, concentrate what's on your plate. És a evés közben a saját jó emésztésed és mások jó emésztése érdekében arra koncentrálj, ami a saját tányérodon van. Don't worry what's on someone else's plate. Ne aggódj amiatt, hogy mi van a másiknak a tányérján. I think it's I forget which is one of the acharyas, one of his, I think maybe it's one of the acharyas in a commentary, I think it's on Bhagavatam, mentions that one symptom of a Shudra is he always watches everybody else's plate. Nem emlékszem, hogy melyik ácsárja, de azt hiszem valamelyik Bhagavatam vershez egy magyarázatban írja az egyik ácsárja, hogy a sudráknak az a jellemző, hogy mindig azt nézik, hogy mi van a másiknak a tányérján. He never notices his plate. Sohasem veszi észre, hogy mi van a saját tányérján. He's just noticing what's on everybody else's plate that's not on his plate. Hanem azt veszi észre mindig, hogy ami a másikoknak a tányérján van, az nincs az ő tányérján. Right? But then the problem is you're never satisfied. De akkor ezzel az a probléma, hogy sose vagy elégedett. Right? That's our philosophy, is that you're satisfied with what you have, not satisfied. You can't be satisfied desiring what someone else has. Tehát a filozófiánk az az, hogy azzal vagy elégedett, ami neked van. Nem lehetsz azzal elégedett, hogy arra vágysz, hogy mi van másoknak. The mind is peaceful when we're satisfied. Az elme az akkor békés, hogyha elégedett. So what's on our plate, then we're satisfied with that. És ami a tányérunkon van, mi azzal vagyunk elégedettek. Does that make sense? Yeah. So if you watch your plate, then you have no problem. Hogyha a saját tányérodat nézed, akkor nem lesz problémád. Also, you know, just other points that were brought up by the devotees from the southeast. Tehát újabb pontok, amiket itt a baktalórát házi bakták hoztak. You don't wear your shoes at prasad when you sit down. Az ember nem visel cipőt, miközben leül prasadamot megtisztelni. Right? You don't step over your plate to someone else's plate. Nem lépsz át a saját tányérod, vagy mások tányérjai fölött. You don't, when the servers serve, they don't touch the plate with their spoon or their hands. Amikor az osztóbakták szolgálnak, vagy felszolgálnak, akkor nem érintik meg a tányért a kanállal. Those who are eating don't stick out their hand to take anything. Akik esznek, azok nem nyújtják ki a kezüket, hogy bármit elvegyenek, And servers put it on the plate. hanem az osztók teszik a tányérra. Right?
That's the system. Ez a rendszer. Right? Mercy descends. Azt jelenti, hogy a kegy az alászáll. We don't follow the ascending process. Mi nem a felszálló folyamatot követjük. Right? So,